Édesapám 1945-ben hagyta el Magyarországot a 20. születésnapja előtti napokban. Nem vitte magával a leckekönyveit, meg ilyesmit, hanem ami épp nála volt, egy hátizsák. És egy németországi menekült élet, ami 5 évig tartott, után jutott ki az Egyesült Államokba, ahol rögtön felvették egy kis baptista egyetemre, és így elindult az élete. ...1992-ben jött vissza először Magyarországra. Tehát ennyi emigráció után, neki az volt az elve, amíg itt vannak az oroszok, addig ő nem jön vissza. 92-ben látogatott el Pápára is, ahol az ő osztálya, a 42-esek épp találkoztak már, akik még életben voltak akkor. Az egy évvel a gimnázium újraindítása után volt, azokat az időket írtuk. Az öreg diákok beszéltek arról, hogy hogyan tudják segíteni az iskolát, és a kisfalusi környezetből származó fiatalokat kellene támogatni, hogy tudjanak kollégiumban lakni, ott enni, könyveket vásárolni, és így tovább. Sajnos édesapám egy fél évre rá már meg is halt, tehát miután meglátogatta az alma máterjét. Testamentuma az volt, hogy a református kollégiumnak valamilyen formában segítsünk az ő hagyatékából. És ezért az Egyesült Államokban 93-ban már létrehoztunk egy alapítványt a hagyatékából, és az első 10 évben onnan támogattuk a pápai refiseket. Tehát idén 2023-ban ünnepeljük az alapítvány 30. évfordulóját. A mostani tanévig 72 fiatalt tudtunk támogatni. 4-en tanulnak nagyjából egyszerre a mi ösztöndíjunkkal, a többi az mind alumni. 93 óta támogatunk ott hallgatókat, tehát az már 4 diákgeneráció. Ezért a kuratóriumban a 7 kurátor közül 2 volt pápai refisták. Tehát ez nagyon fontos, hogy legyen egy élő kapcsolat visszafelé, illetve a jövő irányában. Én egy kis dunántúli faluból érkeztem Pápára, nem túl messziről, tehát Pápa környékiek voltunk, és hát gyakorlatilag elmentünk a nyílt napra akkor a refibe. Akkor a refi még éppen akkor indult. Ugye a Jókai Alapítvány egyik első támogatottja voltam, tehát az első körben voltam benn, és ekkor a Jókai Alapítvány elsősorban azokat a diákokat kereste, akik földrajzból és történelemből nyújtanak kiemelkedőt, illetve hát ez az ő érdeklődési területük. Ami viszont nagyon-nagyon jól esett, hogy itt az alapító, tehát Jókai Károly nem csak a pénzt adta oda, hanem ő meg is jelent nálunk, és beszélgetett velünk, érdeklődött irántunk, tehát ő is beszélt magáról, tehát hogy személyesen is ismertük egymást. Aztán évről évre én megkaptam ezt a támogatást, mindig meglátogatott, és tehát egy személyes kapcsolat is kialakult közöttünk. Fölkerültem Budapestre, földrajzszakra felvételiztem, és az ELTE-n felvételt nyertem. Hát amellett, hogy munkát adott és a lehetőséget, hogy Budapesten megragadjak, és ne kelljen a szüleimre támaszkodni, és hát az nagyon inspiráló volt, és hát nagyon sokat lehetett ebből tanulni, ráadásul figyel rám, és azt gondolom talán ez is egy fontos dolog volt, amit az alapítványtól, vagy pont talán a Károlytól személyesen kaptam, hogy odafigyelt rám, és érezhettem azt, hogy fontos vagyok. Én 2002 és 2006 között jártam a gimibe. 4-5 hetet jártunk folyamatosan a suliba a 7-6 napján, és ezután mentünk haza egy hétre. Tehát igazából ebben a 4-5 hétben folyamatosan együtt töltöttük az időnket, és egy olyan keretet adott az iskola, amikor mindig közös programunk volt. Egyszerre mentünk reggelizni, egyszerre volt a reggeli áhítat, egyszerre mentünk át a suliba, ebéd, délután szilencium,
Igazából én komáromi lány vagyok, itt is nőttem fel, de arra szintisztán emlékszem, hogy én általános iskola alsó tagozatos korom óta nagyon tudatosan arra készültem, hogy régész leszek. Úgyhogy a gimnáziumba alapvetőleg ezért is mentem, hogy minél erősebb humán alapokat tudjak ehhez találni, és latin nyelvet lehetett tanulni, ami a római koros régészeknek pedig egy alap. A Jókai Alapítványról én már korábban volt ismeretem, mint ahogy engem erre jelöltek volna, mert a nővérem is az ösztöndíjnak a részese volt már. Úgyhogy nekem Kovács Péter igazgatóhelyettes úr szólt, hogy lenne egy ilyen alapítvány lehetőség, aki támogatja a gyermekeknek a kollégiumi elhelyezését, az étkezését, tehát magát így a szociális hátterét egy iskolai ellátásnak, és hogy nagyon szívesen vennék, hogyha én lennék a következő. Igazából én mindig megerősödtem ebben az érzésben, hogy egy régész szeretnék lenni. Úgyhogy nekem ez nagyon szervesen összefüggött, hogy a refibe képezzem magam, miközben itt Komáromban pedig magán az ásatásokon megtanuljam azokat az alapokat, ami egy terepi munkához szükséges. Azzal szoktam egyébként viccelődni, hogy mindenki a gyerekkorában ikertestvért akar és régész akar lenni. Hát nekem ikertesóm is van, és régész is akartam lenni, és az is lehet, úgyhogy a Komáromi Múzeumban helyezkedtem el 2014 óta. Engem a terepi munka az, ami életben tart. Hát annak egy varázsa van, hogy a kezeid alatt bontakozik ki egy épület, egy edénynek az összes töredékét megtalálod, vagy egy kincslelet. Ezek azért mindig úgy dopingolják az embert. ...1994-től 98-ig jártam a refibe. Ez volt az első olyan évfolyam, első iskolai év, amikor minden 4 évfolyam már tanult, és 12 osztállyal ment a refi az újraindulás után, és azt hiszem, hogy a második olyan év, amikor a Jókai Alapítvány támogatta a diákokat. Részben a családi hátteremből adódóan rászoruló voltam, 4-en vagyunk testvérek, a 2 nagyobb testvérem már középiskolás volt, sőt egyetemista, és ez egy elég komoly feladat volt, és ekkor szinte mentőövként nagyon nagy segítséget jelentett az, hogy a kollégiumi ellátásomat teljes mértékben fedezte az éves ösztöndíj, meg hát lelki értelemben is egy hatalmas dolog volt az, hogy segítettek a Korsós Bálint tanár úr, a Varga Umbrik Károly tanár úr, és az alapítvány azt mondta, hogy gyerekek, akkor ebbe a gyerekbe kell most investálni, vagy akkor támogassuk őt, ez egy nagyon jó érzés volt, egy nagy bizalom. Nekem az anyai nagyapám Felvidéken növénynemesítő volt. Az nagyban meghatározta, amikor Pozsonyban, a pozsonyi kertben ő tanított minket azzal, hogy ő hogyan élt és hogyan csinálta ezt a növénygyűjtést, a növénynemesítést. Annyira sokféle tudományágat felölelő munka, hogy mindig valami újra döbbenünk rá. És mind máshogy lehet fenntartani és vigyázni rá. Ez adja a szépségét és az, hogy nem lehet megunni ezt a munkát, mert mindig valami más. Vagy probléma, vagy kihívás, vagy nevezzük úgy, ahogy akarjuk, jelenik meg, amit meg kell oldani, kezelni kell, de ezért szeretem. 2017-ben érettségiztem a Pápai Református Kollégium gimnáziumában, majd az érettségit követően a Pázmány Péter Katolikus Tudományegyetemen kezdtem politikatudományok alapszakon. A második diplomám, és még az egyetem alatt elkezdtem a Magyar Közigazgatási Ösztöndíj programot is, ahol 400 jelentkező közül választottak ki 60 főt, amiben én is bekerültem, és így 7 hónapot tölthettem, mint gyakornok a miniszterelnökség egyház és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkárságán, majd 3 hónapot Cipruson dolgoztam, mégpedig a konzulátuson, amely mára már nagykövetség lett, ahol konzuli és nagyköveti munkákat is elvégeztem, és ez hatalmas tapasztalatot adott. Ez után kerültem ide a miniszterelnökségre, mármint vezető kormányfő tanácsos pozícióba, és jelenleg is itt dolgozom.
Már általános iskolában is a történelem érdekelt leginkább, és ez a pápai refibe csak folytatódott és fokozódott, és így jutottam végül a politikatudományok mellé, amihez a refi nagyban hozzájárult. Olyan közösségi erőt kaptam, annyira megbizonyosodtam abban, hogy jó helyen vagyok, hogy jó irányba vagyok, hogy jó úton haladok. Tehát, hogyha egy szóba kellene fogalmazni, akkor ez egy megerősítés volt, amit azóta is tartok. Istennek, hazának, tudománynak. Nem csak a tanárok, de a diáktársak is motiválják az embert arra, hogy magából hozza ki a maximumot. Emellett maguk például az ösztöndíjprogramok, akár itt gondolhatunk a Jókai ösztöndíjra, ami megerősíti az embert abban, hogy ami úton ő halad, az egy jó út, és elismerik a teljesítményét, elismerik az ő tudását, ami hatalmas megerősítés, és nem beszélve arról, hogy ez nagy segítség is. És a szüleimnek nekem nem volt meg az a lehetőségem, hogy mondjuk egy laptopot megvásároljak, amiben a Jókai ösztöndíj ugye kezembe adta a kulcsot hozzá konkrétan. Például én ebből vettem azt a laptopomat, amin a 2 szakdolgozatomat is megírtam és elkészítettem, és remélem a doktori disszertációmat is ezen fogom elkészíteni. A pápai refitben nekem, hogyha visszagondolok arra az örökségre, amit ott kaptam, az pont úgy foglalható össze, hogy az elődöknek az öröksége igazából az évszázadok során, ami felhalmozódott, az most is ott van, elkíséri az intézményt, a diákokat, a tanárokat, de ott vannak ugyanakkor a lelkészek is, az ott végzett teológusok, akik, hogy is mondjam, az én szempontomból fontosak. És nagyjából 10-ben volt az a pont, ahol így átfordult, és így magamra találtam a refiben, arra vonatkozólag, hogy felfedezzem azt, hogy milyen út is állhat előttem, és hogy kik azok az elődök, akikkel közösen járhatom ezt az utat. Ha emlékeim nem csalnak, akkor 11-ben és 12-ben voltam Jókai ösztöndíjas. Igazából én ezt egy hatalmas megtiszteltetésnek értem meg, mert alapvetően ugye a tanári kar döntött el, hogy kik legyenek Jókai ösztöndíjasok, és nagyon jól esett, hogy a tanáraim rám gondoltak többek között. És egy motiváló erő volt, azt hiszem, meg segített abban is, hogy könnyebb legyen például orientálódni olyan dolgok felé, amiket szeretek, mert azt hiszem talán 11. nyarán volt úgy, hogy az ösztöndíj összege nem csak így az évközi étkezéseimet fedezte a gimiben, hanem még fedezte a nyári kántorképzőmnek is, azt hiszem a felét, vagy talán még több is, mint a felét. És ez nyilván egy könnyebbség volt. 2 szülőm, édesanyám és édesapám is a refiben tanított, illetve a bátyáim is mindkettő oda járt. Így a refi számomra egy kicsit többet jelent talán, mint egy átlagos diáknak, aki oda járt. Elég hamar kiderült, hogy én matematikában és fizikából voltam jó, és bekerültem egy ilyen nemzetközi csapatba, hogy kimentünk Oroszországba versenyezni, és ekkortájt kaptam meg én a Jókai díjat. És ez azért volt akkor pont nagyon fontos, mert ekkor elkezdtem feljárni Budapestre 2-szer hetente, ami hát egy nagy anyagi teher volt a szüleim számára, és ezáltal azt éreztem, hogy van biztonság mögöttem, meg lehet engedni azt, hogy nagyokat álmodjak. Cambridge-ben én a természettudományok szakon végeztem. A végső specializációm az a fizika volt, és azon belül is a kvantummechanika. Akkor, amikor elvégeztem az alapszakot, illetve a mesterképzést, akkor felvételiztem, hogy ott folytathassam a PhD-met. Én mesterséges intelligenciát, vagy gépi tanulást alkalmazok, hogy tehát az anyagokban lévő atomok közötti interakciót pontosabban tudjuk megismerni. Számomra nagyon ijesztő volt ugye kimenni és teljesen egyedül lenni. De szerencsére nem voltam teljesen egyedül, mivel vannak magyarok Cambridge-ben, nagyon sokan, van egy közösség. Szóval amit a refiből magammal vittem, az szerintem az, hogy kitartó lettem, illetve megtanítottak, hogy alázattal kell ezekre a tantárgyakra tekinteni. Én nagyon szeretem a könyveket. Elolvastam egy verset, és azt mondtam, hogy wow, hát én ezzel akarok foglalkozni. És ugyanez volt nemrég a nyelvtan. Tavaly évvégén, tehát az iskolai év végén júniusban kaptam meg az ösztöndíjat, és hát nagy rész anyagilag támogat, mert hogy
a kollégiumot és a menzát. Hát lényegében ezzel fizetem ki. És pont azt számoltam nemrég, hogy enélkül igazából vagy szűkösen, vagy sehogy se jöttem volna ki. Tehát ez nagyon, nagyon nagy dolog. Én nem igazán tudtam, hogy van ilyen, hanem a tavalyi évben elég sok versenyen voltam, és úgy volt vele a töri tanárom, hogy én nagyon sok mindent tettem az iskoláért, és lényegében ő volt az, aki kérelmezte, hogy én megkapjam ezt az ösztöndíjat. Szóval nagyon hálás vagyok neki. Amikor egy verset olvasok, vagy nyelvtanból vizsgálok valamit, akár egy ilyen diakronvizsgálatot folytatok, érzek egy ilyen eufórikus érzést, hogy én most jól érzem magam. Hiába döntöttem el, hogy valószínűleg nyelvész leszek, nem szeretném elengedni úgy az irodalmat, ahogy azt illene. Az a cél, hogyha lehet, akkor mindkettőbe végezzek, és olyan munkát is keressek majd, ahol mind a kettőt tudom hasznosítani. Eldöntöttük, hogy a induló tőkét nem éljük fel, hanem befektetjük. És rögtön az elején igyekeztem, hogy a volt diákok, hogy akár szerény összegekkel is adakozzanak, hogy a következő generáció is tudjon tanulni. Állami támogatást közvetlen segélyezésre nem kapunk. Ez egy olyan alapítvány, ahol a civilek vagy a jó akaratú emberek ennek a pénzét és segítségét visszük tovább. Van, aki rendszeresen, és van, aki időközben küld egy adományt, és ennek nagyon örülünk, mert minden évben mindig elmondom, hogy a 4 közül az egyiket kizárólag a volt ösztöndíjasok támogatják, ha összeadjuk. Az állami csatornák nem tudnak olyan személyesek lenni, mint amilyen személyes tud lenni egy ilyen alapítvány, akár a diákoknak a támogatásában, akár pedig a rászorulóknak, vagy a határon túliaknak a támogatásában. És a célom az, hogy 10 éven belül a refiksek támogatása teljesen önjáró legyen, mert akkor már több mint 100, ki tudja, talán 120 refis lesz, akik ha csak egy szerény összeget adnak évente egyszer, akkor már összejön az az összeg, ami kell, hogy a kollégiumi díjakat, meg többieket kifizethessük annak a 3-4 jelenlegi vagy akkori tanulónak. Tehát ez egy nagyon fontos elv. Akkor, amikor nekem szükségem volt rá, akkor engem támogattak, rám figyeltek, tehát hogy ebből valamit vissza tudok adni. Kormánytisztviselői munkám mellett én mindenképp szeretnék majd főleg a PhD alatt kutatni, és ezért például a Jókai Károly által biztosított Fulbright ösztöndíj is nagy segítség lenne későbbi kutatómunkába. Emellett, hogyha lehetőségem lesz rá, én is szeretnék visszafelé is adni és támogatni mondjuk a jelenlegi gimnazistákat ott a refibe. Én mindenképp szeretnék visszajönni Magyarországra, illetve hogyha még nem is tudok visszajönni, szeretnék mindenképp visszaadni az iskolának, illetve ezeknek az alapítványoknak, a Jókai Alapítványnak, akik engem támogattak. Mindig azt szoktam mondani, hogy refisnek lenni olyan, mint egy márkanév. Hogyha találkozol valahol bárhol bárkivel, és azt mondod, hogy te refis voltál, pápai refis, onnantól kezdve nincsenek különbségek, nincsenek közöttetek távolságok, mert hogy ez összeköt. Miért pápa? Miért a Pápai Református Kollégium? Felmenőim között szép számmal jártak a Pápai Református Kollégiumban. És itt édesapámról is van szó, nagyapámról, tágabb, szűkebb rokonságról. 42-ben végzett ott édesapám, hát az már nem sokára 100 év lesz. Ezt az iskolát továbbra is szeretnék támogatni, akkor is, hogy mi közvetlenül nem vagyunk már haszonélvezői.